Szervusztos kacok! Üdv újra itt! Folytassuk a sorozatot, méghozzá ott, ahol abba hagytuk. És ugye, ott hagytuk abba, hogy az előző részben megkerestük Shadowheartnak a szüleit, és hát sajnos megmenteni viszont nem nagyon sikerült őket, de legalább már nem kínozgatja őket tovább Sár. És Shadowheartról is lekerült az átok, úgyhogy most már teljesen fel lesz szabadítva. Meg ugye Wyllnek az apukáját keresgettük, de őt nem sikerült megtalálni eddig, úgyhogy ezt szeretném folytatni, hogy járjuk körbefele a várost, aztán hát ha meg lesz. Hogy megyünk tovább Wyllel, ugye pihenni nem pihentünk rész végén, nagy mentés viszont csináltunk, és itt van rólam a csodálatos szobor. Aki még esetleg nem látta volna. Wow! Most azon gondolkozok, hogy vajon lehet még rendelni ilyen szobrokat? Mondjuk mi van, hogyha Shadowhearttal beszélek a szobrászokkal, hogy ő kér magáról egyet. Lehet, hogy csinálni kéne mindenkiről egy ilyen szobrot, vagy legalább az alapcsapatról, akikkel legtöbbet mentünk a sorozat folyamán. Közben szervusz Dark Moon! Izúság, hogy vagy? Ilyen korán keltél most, vagy? Jaj, mert ez megint egy csodálatos hajnali stream amúgy. El is felejtettem mondani. Ilyen korán keltél, vagy még ébren vagy? Na hát akkor szerintem pihenjünk le. Ja. Bárki akar velem beszélni. How can I help? Na. Én is valahogy hasonlóan. És most keltem, nem olyan rég. Látom, hogy nem nagyon akarnak velem most beszélni. De hogy a Csontvád bácsi, jól látom, hogy a szobrunkat bámulja. Várjál már. Thy wheel of fate, dost thou require a new ally? Úgy látom, nem tud róla mondani semmit. Private word would be nice. Copper for your thoughts? Hát úgy látom, mindenki csendes most. Akkor hatalmas vonatozgatások lesznek ma? Ah, I've had a lifetime's fill of watching little men buff themselves up with grand titles. I look forward to the day we show the Archduke Volt that tényleg his az tongue is Archduke, not half igen. so silvered as he thinks. Hát itt majd elintézzük. We could. It would just be a very short one. Oké, tehát jól tettem, hogy nem We estem cannot neki a expect either of the koronázáson. chosen to fall easily. But fall they must, if we're to have all three stones to command the brain. Ki fogjuk őket csinálni? Still, if you see sense in making an alliance, I won't question it. I'll just look forward to the inevitable breaking Gortash spoke of. Hát nem fogunk szövetkezni vele. Én gondolkodtam ezen, de szerintem nem jó ötlet. Mi fogjuk csinálni az összeset? Őt is, meg Orint és a picsába. What we did might feel an evil thing, I know. But if Minsk was not saved from the cult, was used to hurt those who only meant to help him, I think that ending Minsk might have been a way of saving Minsk too. How good to see you.
Come for a chat? Aha. Elég is volt ennyi. Let's talk. Úgy látom, hogy senki se akar beszélni. Good. I was just starting to miss the sound of your voice. Hát akkor pihenjünk le. Tegyünk valami jót. Együnk. Vettünk rengeteg halat az előző részbe, úgyhogy együnk halat most. Halat, hallal. Ígyunk rá egy kis bort. Meg sört. Meg egy kis citromot. Vagy limonádét, vagy nem, ez citrom. Ami lemon, ugye. Még egyet. Így né. Jó kis citromos hal. Ajaj. Jújúj. Mi történik? Doesn't look like anyone's been here in a while. Perhaps people lost faith. Or forgot about it. I wanted to come here. To see if I felt anything that I hadn't done before. Now that I know what I know. Now that I know who I am. Genevel? Ó, tényleg. That's a dead girl's name. I don't deserve it. I had to look up how it was spelled, for pity's sake. I had my Genevel. family. For too short a moment. Now they're gone. By my hand. I remember. But they can't comfort me. They can't give me advice. They can't tell me what I was like as a little girl. Ja, a Shadowheart marad szerintem. Shadowheart. She's as much a part of who I am as Genevieve. Can't just forget her. It's not what I do anymore. Besides, Shadowheart still suits me. Even better than before, perhaps. You can't cast a shadow without some light. Hát ez szomorú. Vagy meg tudtuk volna menteni a szüleit? Hát, hogyha azt választjuk, hogy elengedid, akkor meg rajta maradt volna az átok. Nem tudom, hogy nem volt jó döntés, megint csak, mint ahogy a vámpiros témánál se. Na. Nézzük meg, hogy tudunk-e szobrot rendelni.
Shadow Heartról most. Szerintem van még pénzünk. Hát, ha örülne neki. Jó szobornak. Vagy... Várjunk csak. Ugye most jöttünk abból a menedékből. Ezeknek a sárimádóknak a bázisáról mi lenne, hogy ha... Leave campelnénk egyet. Igen, innen jöttünk. Ó, és már a nőci nincs itt. Nocturne naplóját viszont elvisszük. Let's see what this does. De mondta, pedig azt mondta, hogy ma még itthon lesz. Elvitti Shadowart emlékeit, itt írja a naplójába. Hát akkor szerintem leléphetünk, vagy menjünk ki a főbejáraton. Akkor meg rajtam folyamatosan van egy marker, azt vegyük már le, el kell olvasni valami könyvet, amit még nem olvastam el. Még az a könyv, valami ansuros volt. Ez. Igen, fel kell szabadítani valami sárkányt is. Az is egy opció. Wyll Prison. Ohó. Ez egy egész durva cuccnak tűnik. Ez a könyv fontos, ezt magunknál kell tartani. But what's this of a true hero's spark? True Hero Sparkle. Hát ha bennem nincs, akkor senkibe. Micsoda, we left our remaining concern regarding Duke Ravengard behind us. Nem már. Most akkor megdöglött az öreg? Vagy megölték? Akarom mondani. Most már hivatalos is? Ez azt akarja mondani nekem? Hogy tök feleslegesen keressük? Én nem hiszem el. Még nem látom a holttestét, addig nem hiszem el. Addig biztos nem halt meg. Jönk és megkeressük a holttestét, ha más nem. Aztán lehet, hogy halott. Csak feleslegesen keresgetem. Vagy keressük meg a sárkányt inkább. Kaptunk valami utalást, hogy Wyll Prison vele kell kóricálni. Vagy inkább folytatom a város felfedezését. Na, mi a fene? Jó, ezek most be vannak rágva rám, de miért? Azért, mert szétbasztam az egész bázist oda lent. Ó, de kár. Time for some bloody Hát work. akkor ég veled. Oly, de szép lövés.
cool. Jó masszív ez a tör. Ó, bírja. De csak level 4-es, mi a fene? I'm ready. On the move. Hát nem fér be oda, Shadow, hát. Nem férünk el itt egymástól. On the victor's path. Ugorját minket. Vél, ha tudsz. Nem tud semmit. Olyan szar. Így ránk támadtak hirtelen. Hát de elintézzük őket. Simán. Aha, jönnek. Jaj, de szép volt. Fuck yes. Fuck yes. Tényleg próbáljuk már ki ezt a... Shadow Blade, ez milyen lehet? Parabellum. Item receive Shadow Blade. Jó, hogy ezzel lehet conjurolni ilyen izét. Kardot, és ez jó. Milyen kard ez? Shadow Blade. 6-20-as damage. De csak ilyen zöld típusú. Hát ez nem olyan... Nem már. Tehát akkor ez olyan, mint a Conjuration spelleknél az a... Bound Blade Skyrimbe. Hát de nekünk van sokkal jobb baltánk, úgyhogy ez nem kell nekünk. Nagyon szép a lövés. Hát a poison is rá. No holding back. Coming through. Lenyilazom onnan. Eltalálom vajon így mindenkin keresztül? Wyll, nem téged akarlak, hanem azt a nőcét. Hopp. Azt a mekkora lövés. Jézusom, de jól tudok célozni. Rohadt jó ez a... Szerintem ezt a sok szemetet már nem rakom el. Van rengeteg pénzünk. Rengeteg könyve van. Hát el is visszük, majd jól lesz kis esti olvasmánynak. Collections logbook. Sounds like there's gold inside. Gold van benne, elviszük az összeset. Hey. Kibaszott kultisták. Nyerd le a nyelved, azt mondja. Nem akarják elárulni a Dark Lady-t, hát. Így jártak ezért. Na várjunk, adjuk vissza Kárláknak a saját fegyverét.
Itt úgy néz ki, hogy ez a hely ennyi. Várjunk, itt bementünk. Itt még vajon ki lehetett volna jönni? Ó, itt van a kis kertnek tűnik ez. Ez itt a kert. Úgy néz ki, hogy itt nincs semmi. Poppy flower. Something's on my mind. Hát, Wonderful little beast. Nimble as anything. miről beszélsz? A man of means, judging by his attire. He looks like a merchant or a junior council member. But right now he's without care, entranced by a tree. There was a squirrel in the tree. Squirrel? Marvelous creature. Mókus? Ajaj. Inquisitive and nut-crazed. Csodálatos kreatúrák. Oh, just tired, I suppose. It's been quite a long day. Or at least I think it has. You wouldn't happen to know where I live, would you? I am very pleased to meet your acquaintance. And you are? This is more than a lapse, you sense. Something's been done to the man's memories. Hoppá, kitörölték az emlékeit. Mondhatnánk, hogy egy adószedő vagyok, és rengeteg pénzzel tartozik nekünk. Well, I remember I was sad. But in truth, I'm not quite sure what caused it. I'm not even Ó, sure I szerintem know ezek what sad kitörölték is az anymore. emlékeit. And I came from that building over there. They were very nice to me. Seemed very helpful. Aha. Although, for the life of me, I can't recall what I was doing there in the first place. There must be, you would think. You know, I can swear there is someone, but their name escapes me. Hells, even their face escapes me. A figment of my imagination, perhaps. Oh, it will come back to me. Or not. I'm content enough here, in either case. Nem fogjuk lehúzni ezt a szerencsétlent. Aha. Balra, jobbra el. Jobbra menjünk el, arra még nem voltunk. Find the diabolist helszik. Ó, azt is lehet, hogy meg kell csinálni, a diabolistát. Bárki is legyen az. Traveler chest. I wonder what's past this.
Hát... Janet Estate. Ez valami fontos hely lehet? Lenne, ha bemennénk akkor körülnézni. Ugye lehet itt tartják az apját Willnek. Milyen opulent chestek van itt. Hát, hogy belé kellene nézni. Hát ezeket visszük. Menjünk a pincébe előbb. Előbb nézzük meg az emeletet. Jó nagy ház ez. Jó nagy ház ez, rengeteg emberrel. Pack your things. You're no longer a member of this staff. Kirúgták ezt a szerencsétlen. Sorry, Mr. Mercer. It was an accident. Lady Janet. Beszéljünk Janettel. A new face. How wonderful. Always good to see fresh interest in the arts. Please, enjoy the day. Just don't touch anything. Oké, megígérem, nem fogok hozzányúlni semmihez. Mennyit érnek ezek a festmények, kérdezhetnénk. Many were painted by someone I held dear to my heart. And as such, they are like him. Priceless. I have some other pieces I'd be willing to part with, if you'd like to take a look. Persze. Vannak nála festékek. Ilyen graveyardos festmények. Vegyük meg a festékeket. Dark Amethyst die. Ám olyan drágák ezek. Nem tudok cserébe mit eladni, az a baj. Lady Janet. De várjál, ki vagy te? Amúgy kérdezik csak meg. I hope you're enjoying my little open house. Is there something I can do for you? I am Lady Ferelia Janeth, mistress of the house and patron of the arts. I'm glad to welcome art lovers of all kinds beneath my roof, so please, feel free to enjoy my galleries. Oké. Hát akkor egy ilyen festőnéni. Ah, you're a fellow collector. I see no harm in that. I have a few pieces gathering dust. Ja, ez az, hogy trade-eljünk vele. Várjál, mert nem tudjuk eladni neki azt a... Itt drágán vettünk... Á, nem. Végig poetry. Itt van valami mióta nálunk. Ránk sóztak egy hamis festményt. Mondták, és úgy, hogy mondták is előtte, hogy ez hamis. Mert megvettem, mennyire 1500-ért. A legendárius item. Lehet, hogy nem is az. Hoppá, ott wooden chestek meg minden van bent. Jó, de nem szabad bemenni, ugye? Jó. Let's get in and out. Stop that. Mi van? Nyugodtság van. Softer than a whisper. Be akarok oda menni. Mindenki nyugodt, továbbra is nyugodt, mindenki nagyon nyugodt. Bezárjuk az ajtót. Gyorsan zárjuk az ajtót. De már attitűd lement, de miért? Nem bántottam senkit még.
De várjál már. Ez az Oscar, ez adta el nekünk azt a festményt. Aha. Oscar volt a neve talán. Akkor ismerte. Miért megy lefel az attitűd? Én ezt nem értem. Csak szétlopom a házat, de hát... erről nem tehetek. Ugye? Remélem most nem rágtak be rám, de miért nem reagál, amikor nyomom ezt a sneaket? Kicsit furán viselkedik ez. Never wanted the easy path. I hope you're enjoying my little open house. Ó, Is there something I can do for you? aggódj. Semmit. Nem tudjuk megmondani neki, hogy találkoztunk azzal a pasassal, akiről írkál. Oh, you're filthy. I bet she still drank every drop. She should have married my cousin, as I suggested. He has plenty of land. Jó nagy ez a hely. Subject looks beyond the viewer. Certainly not the lobster. Very well. I haven't seen one in hours. Enjoy the party, milady. Ott is vannak szobrok. Hát úgy látom, hogy itt chill van. Hát... Welcome to Welcome. Végigjátszás celebration of the arts. I'm afraid I'm not familiar with that particular style. Na várjál. I see. Azt hittem, hogy ez egy alakváltó. I'm afraid I'm not familiar with that particular style. I see. Mindegyikre azt fogja mondani. Végigjátszás is not a patron of such unique artistry. Unique. Jól van. Ó, itt van egy nyitható híd. Le tudjuk vajon nyitni? Hát ezek itt mit csinálnak? Várj, mert ezek vonatcsinek. Vannak vonatok? Vagy valami hasonló? Hát gőzmozdony.
Hát erre úgy néz ki, hogy nem lehet tovább menni. Pedig erre még rengeteg felfedezni való van. Vagy lehet, hogy nem. Lehet, hogy a map vége. Hűha. Akkor erre el. Amazing how the city can seem almost peaceful at times, knowing all that goes on out there. All that goes on. Consider the numbers. Someone out there must be having the worst day of their life. Robbed, evicted, widowed, who knows? No wonder Shah thrives with such misery. If that's true, then so must be the opposite. There are people out there celebrating their lives' best moments. A wedding to their betrothed. Itt van a balhé. Balhé van, hoppá. Na. Voló. I could explain. You have done quite enough explaining, Volothamp Gadam. You have poisoned the very hearts and minds of these good, kind, gentle citizens with your lies, your delusions, your conspiracies. Though you hide behind a mask of stories, we have seen beyond the veil. We see what you really are. Fearmonger. Hear, hear! Attention seeker. Hear, hear! Agent of chaos. Your parasite stirs in recognition. Aha, This man is meg van fertőzve. Let the hells follow! Today, citizens, we rid ourselves of this cankerous sore. Today, we burn away all falsehoods. Today, we will be divided no longer, for today, we rise in truth. Don't just stand there. Help me, goddammit! Help me! I suppose we should aid him. Though I'd hate to miss the show. What's this? Another heretic in our midst? Another mind clouded by the disruptor's lies? Another soul to cleanse? Majd én megtisztítom a te lelkedet. We are nothing if not gracious. Let us see if we cannot lift the veil from their eyes too. Ajaj. Please, no! Nem már. Ne. Jújjúj. Nem jó. El fog robbanni. Hát, ez hogy kén? Utána jön egy nyomorról. Jó, Shadow hát nagyon sokára jön, pedig ő el tudná oltani a tüzet. Lehet nekem kén megpróbálni? Van még nálam vajon vizes üveg? Vagy eldobáltam az összeset? Lehet, hogy nincs is víz nálam. Hogy jég. Nem fog összejönni. Nem már, hogy nincs semmi fagyasztó cucc nálam. A marhát valahogy meg kéne védeni. Ó, ezeket már nem tudom bántani. Fenébe már.
Elő kellett volna venni a fegyvert, nem pofázni. Kinyírni mindenkit azonnal. Over there. Ó, nagyon messze van Shadow át, és nem fogja tudni rájuk tenni a vizet. Miért tudunk ilyen keveset csinálni most? Várjál! Nézzük csak, meddig ér el a víz. Not enough movement. Nem tudom, hogy ez elég lesz így. Not enough movement. Picit közelebb megyek. Nem mondjuk ennyit. Akkor már talán... Már... Így. Na, ők megkapják az elektromosságot. Oké, eloltottuk, úgy néz ki ott a hordókat. Hogy, rázódjatok meg. Mindenkit rád az áram, nagyon jó. Vannak egy jó pár ezek a seggfejek. Ez kell egy... Hoppá! Ez megpistult valamitől. Ó, majdnem belelöktük a vízbe. De várj, már állva halt meg, jól látom. Rebuké! Hát én azt lehet lenyilaznám, aki ott van Wyll mellett. 56% van rá, mondjuk az nem túl sok. Fenyegetve vagyok, ez azért van. Ó, na azért kaptak kritikál hitet. Nem volt rossz. Hova ugrándozol? Egy. Hát még életben van, lehet majd tudunk vele beszélni. Úgy rohadnál, meg mindjárt meghalok. Most nézem, hogy 50%-on vagyok HP ügyileg. Na. Hát menjen egy Flame Striker. Nagyon szép. Making my move.
Hoppá, az elektromosság elmullott. Elszáradt a víz. Pick up an item or creature. El tudjuk venni, vagy nem? A holttestet too heavy to throw. Hát pedig jó lett volna. Hát pusztulj, hát meg. Na. Ez lesz a következő. Haha. Forever dauntless. Critical Miss Bakker. Hát szerintem őt elintézik Kallak. Ugye én fókuszáltok erre a majomra itt fenn. Jaj, de szép levés! Ó, még le akarta volna lökni. Vágjuk már kettő ezt a kis szarost. Érd meg és misszelek ilyen nagy eséllyel. Ó, hogy rohagy már meg. Így. Na, még egy van. Nem menekülj hátrafele. This is my time. Na végre. Nothing hurts anymore. De várjál, mert... De most akkor meghalt? Meghalt, csak állva halt meg, mi a fene? És van nála egy jó kis paratita. Something good here, I hope. Hát ezeknél csak szemét van, úgy látom. Nem is éri meg őket átkutatni. Várjál, segítünk. Ez szerencsétlen, kellett neked ide jönni. Amióta nincs a kemben, nem tudom eladni a szemetet meg a könyveket nekem, miután elolvasom. Target is too far. Jaj, ne. Hát ez érdekes volt. Gods! I really thought I was done for. I suppose thanks are in order. Again, what's an heroic story without a little risking of one's neck, eh? And you know what they say, the bigger the story, the more people want to kill you for it. You of all people will, know what I mean. I'll, tell you what I know, but not here. Too many eyes, ears, weapons about. Meet me at your camp, oké. Na, lehet vissza fog menni a campbe akkor. Lehet megint vele trédelni. Reméljük. Foundry, entry warning. Foundry. Security zone. Itt Trespassers will valamit be gyártanak. terminated without warning. Aki belép ide, azt megsemmisítik minden figyelmeztetés nélkül. Mi a szar gyárthatnak itt? Ó, így gyártják a robotokat, nézd meg. Akkor
akkor ezt azonnal meg kell semmisíteni ezt a helyet. Ez ez robotgép, Darkmoon. Ez ilyen automaton. Hello! Az ott ki lehet? Refugee. I have something to ask. Isn't she? Oh, Wave Mother, Queen of the Depths, hear me. Please carry Holly to her final rest in the deep wilds. Please. Sorry, are you here for Wave Servant Holly's funeral? Oh, it's already started. They're just inside. Hollynak a temetésére jöttünk. Yes. Oh, please, you're most welcome. We have much to be thankful for. May the Wave Mother smile on you as she did Holly. Aha. Be kell mennem akkor. Akkor menjünk be. It is easy to remedy. You just need to honor the bitch queen as she deserves. Bitch Queen. Azt mondta, jól hallottam? She's fond of trinkets, valuables. Or if you give her something precious of yours. Just make sure. Valakit temetnek, ha minden igaz. Arra nyomják a jó kis muzsikát. Nézzük meg! Holly meghalt. Ki lehet ez a Holly? Humanoid. Vape Mistress. Ezek valami vallási fanatikusak lehetnek. Know that we too shall gladly follow when our time has come. Rejoice, sisters, for Umberly has blessed her humble daughter with a pure death. Her lips blue with her kiss, her lungs full of her quenching word. Jaj, megfulladt ezek szerint. Umberly's mercy saved her from a slow, sinking death in the beast's shadow. How dare this beast sully the safety of Grey Harbor? We will find its master and send him struggling into the Bitch Queen's embrace. Bitch Queen? Not a sweet sleep like Holly's, but a suffocating flood of fruitless garbs and bursting flesh. You supplicant, Supplikáns vagyok, azt mondja. what tribute do you bring to honor the Wave Mother's fallen daughter? Hoztam góldot, itt van 500. Hoztam egy imádságot. Fegyveremet hoztam, hogy megbosszuljam a halálát, ez jó hangzik. Yes. Then you know as well as Umberly that blood must soon be shed. Your tribute is well received. Breathe deep as she permits. Megfulladt ez a személy. Szép holtás, mit ünneplünk? Kérdezem. Yes. Thank the Wave Mother. Blessed Umberly saw fit to spare her an ignoble death. But her passing was not as the Wave Mother intended. It was a beast who took her life. An unnatural one whose very existence is an affront to Umberly. A wretched metal monstrosity hewn by hubris. A rusting pollutant that bleeds black blood into Umberly's pristine waters. Oh. The Queen of the Depths is generous to those who serve her, and her favor is far less deadly than her wrath.
Find the master of this poisonous beast and slay him. Then one of her most precious gifts shall be yours. The beast struck Holly while she was swimming in Grey Harbor. She was found by some fishermen. We haven't found its lair as yet. Perhaps you can find where the beast takes its slumber and skewer it before it wakes. Mm-hmm. That privilege is not yours to earn. Salt kiss your brow. We await your return and the Beastmaster's demise. Oké. Inspiráltak Shadow Heartot ezzel. Tehát megölték ezt a nénit, és a leírásból ítélve lehet, hogy valamelyik robotgép volt, amit itt gyártanak mellettük. Lehet kilútolni. Annál egy gyöngy. Karakterfeje méknek? Darkon, mire gondolsz? Nem figyeltem. I'm afraid of you, Swallow Cheech. Ah, don't worry. Big liar's just pulling your leg. Dehogy. It was a surprise. Because life was fans within. Lehet olyan horgászni, vagy pecázni, vagy mi ez? Hát de jó nehéz, ezt dobjuk el. Megfogtam a pecabotot, bevágtam a vízbe. Ennyi volt a horgász karrierem. Hoppá, itt van valami passageway. Ojoj, hova jöttünk? De várjál már. Van egy ötletem. Elfelejtettem valamit. 210 XP-t kaptunk, hogy ide bejöttünk, amúgy már mindjárt visszajövünk. Ugye gyakorlott gyilkossági nyomozó vagyok, ezért tudom, hogy kell kezdeni. Először is meg kell kérdezni az áldozatot, hogy mi történt a halálának a pillanatában. Szerencsére van erre módom, remélem nem haragszanak meg. Hello. The corpse regards you lifelessly. Ja, a temetésen így a holttesttel beszélgettünk egyet. Mi történt veled? Mi ölt meg téged? Hol voltál megtámad? Ez mind nagyon jó. Az nem érdekel, hogy ki volt ő. Metal monster. I was swimming in Grey Harbor. Big, fast, hit my head. Hú, leütötték szegény. Everything went. Tudja, hogy egy ilyen robotgép volt. I was swimming. I was attacked. Just black blood. Black blood mindenütt. Gondolom olaj. The spell's power wanes. You can ask Olajos volt more minden. questions. Szennyezik itt a környezetet. Sing in Umberly's name. Praise her for this most holy death.
Hello, vasvillás néni. Fel szeretnék tenni pár kérdést. Dark Breaker. There's nothing for you up here, Flotsam. Back downstairs you go. Menjek lefelé innen a picsába, azt mondja. Nem mehetek be ide? You'd better have a very good offering in hand if you're being this much Jaj, of a pain. offering kell neki. Stop! These are the flood tides chambers. You've no business here, Flotsam. Jól van, mert megyünk is. Nekem oda szerintem be kell menni. Még visszajövök. Furious and merciful Umberlee, hear our prayer. Flood the world. Big liars just pulling your leg. I'm not. It was a sahwagen, big as life, all fangs and fins. That is a mercy. Just think what could have happened to Holly if Umberlee hadn't intervened. That's what. You've wandered into Attitude. a forbidden area. Már. You sense it might be time to leave. Attackolhatnánk, de nem. Beszéljünk itt, engedjenek már be. You look lost. The stairs behind you will take you back up to the temple. All right? De én oda be akarok menni. But it was worth it in the end. Toa. Halott lény van itt az asztalokon. Me and the bitch queen are best Bitch Queen. Miféle Bitch Queenről beszélgetnek? Itt van rengeteg gold. Watch it, you. There's no guarantee Umberlee will save you from a second drowning. Hát... Can only hope. All right, you two. I get it. I'll behave. Hát ide be se juthatok akkor. I'll give it a shot. Valahogy biztos be tudok oda menni. If we caught a sahwagen, would they buy it at the fish market? The Sahwagen is more likely to catch you. I don't like this conversation at all. The others think I don't know shit, but I do. I do know shit. You hear these mooks trying to tell me about fishing? I've been fishing here all my life. Köszi szépen, Dark Moon. I'm telling you. Neked pedig jó A utat. sahwagen stole my bait. If they're right about the Swahagan, I may take up another line of work. Though nothing seems safe these days. Nem lehet engedélyt kérni a tanácstól. Engedjenek be. Is it done? Have you slain the Beastmaster? Oké. Mi történik? The beast struck Holly while she was swimming in Grey Harbor. Grey Harbor. She was found by some fishermen. De itt van Grey Harbor, Found nem? its lair as yet. Perhaps you can find where the beast takes its slumber
and skewer it before it wakes. Grey Harbor. Ez nem az? Ja, itt van. Tessék, van markerünk, egy hatalmas nagy. Hűha. Eduard mit keres ott? Mi történik? Miért maradt le? Sing, sisters. Sing in Umberle's name. Blessing. I'm leaving you a nice fat purse, I suppose, and my favourite belt buckle. I mean, thank you. Miért van lecsatlakoztatva Eduard? Nem értem. Ha? Amikor nem, jó, hogy nem mentünk olyan messzire. Good. I was just starting to miss the sound of your voice. Can't afford to stay idle. Ez is Walló miatt van. Can't give up now. How much further can I go? Így ne. Tehát valahol itt történt az eset. Waypoint discovered, Grey Harbor. Dock. Steel watcherek. Guards are giving us the stink eye. I think they recognize you. Possibly, but I wager there's something deeper at work here. Ha valami mélyebb van itt. Húha, itt valami dolog van. Mit csináltak itt? Seems like a good moment to talk. My father always told me, Kate, commerce is like warfare. Fight for it like your life's at stake. Okay. How much for the saltpeter? I was this close to landing that deal. Next time, for sure. War is good for some businesses. What can I say? I got mouths to feed too. Oh, Brando Bearish curse me. I should have taken that deal the first time it was offered at half today's price. Oh, I'm a sap. Oké. Tehát ezek... What? How much for the saltpeter? Including fee. Ezek nem tudnak nekem segíteni, úgy tűnik. How many barrels? Hova akarnak menni? It's the only solution. Trust me. I'll catch up to you. I hate this. That lousy smuggler won't take all of us because we can't afford 4 berths. Greedy bastard. Még mindig áll a holteste. Beszéljünk ezekkel a robotgépekkel. Citizen, you are being accompanied by a malfunctioning steel watcher. Please stand back. I think you have the wrong hunk of metal. False. Report your purpose, steel watcher. Oh, összekeveri. Why are you following these citizens unbidden? Ah. I understand your malfunction. Huh? Your unit is a highly outdated model. The Ragnak's casement protecting your metallurgized iced valves is burning well outside the recommended temperature. Please report to the Steelwatch Foundry for dismantling. Fene. Yeah. Hey, Metal Man.
If I report to this foundry, can my engine be fixed? Your make is very obsolete. Repairing your engine would be not only impractical, but impossible. Report to the Steelwatch Foundry for immediate dismantling. Yeah. Tell me something I don't know. Erről a doktorból jut eszembe a Cybermenek. The Steelwatch Foundry is off limits to visitors. This malfunctioning unit can escort A itself malfunctioning unittal kell bemenni, mi a fene? Not sure. Maybe whatever keeps them going is similar to my tin can. Turns out I'm the fucking prototype for these things. I'll dismantle every single one of them. Any threat to the Steelwatch is a threat to Lord Gortash himself. Please report to the Steelwatch Foundry for immediate dismantling. Oké. Tehát akkor Kál, akkor oda be tudnak? Citizen. This is a restricted area. Hol van már? Kik lehetnek ezek itt? Én oda bemegyek, akármi van. Whoa, mate. This is the last place you need to be. Clear off, yeah? Nekem nem mondd meg. Two words. Guild business. Only an idiot gets between them and their shipments. Igen, én vagyok, a guilddel vagyok, nagyon velük vagyok, úgyhogy jöttem, hogy felvegyem a szállítmányt, de már azonnal. Vagy mondhatnák, hogy csak megalok akkor mindent és elveszek mindent. Megalok mindenkit és elveszek mindent, mondhatnánk. Why didn't you lead with that? I trust you're gonna balance the books too, yeah? Mi 1000 gold? Vagy csak kilútolom a holttesteteket, az jobban hangzik. Nem fogok 1000 goldot adni ennek a seggfejnek. Weapons, drugs, bit of fire wine, you know, the usuals. Vagy fizessük ki 1000 goldot, nem olyan sok az. Leisure as always. Better clear it out before the fish get here. You know how they are. Jól van, valamit. De hol van a szállítmány? Ide adta nekünk? Nem. Nem adott ez nekünk semmit. Lehet, hogy ezt szépen robbantam. Ó, egy Infernal Iron. The majestic shark. Relentless, aggressive, and unfortunately delicious. This one's days of predation are now over. Cápát szárítanak ott. Kiszárítják a cápát. Let's not hang around. The Fist have their hands full, but that doesn't mean a patrol won't come Nem egy sniffing. szúnyog. A fenét keres itt egy szúnyog. Megtámadott egy szúnyog. Hát igen, mert ugye egy hét alatt nyár lett egy hirtelen, pedig még csak március eleje van. Jaj. New to the guild, are you? If Are you're you? not dead in a tindy, I might learn your name.
És miért adtunk 1000 goldot? Semmiért. Nice to meet a guildie. Put in a good word for me, yeah? Hát, nem lettünk túl okosak. Tehát menjünk itt fel. Na mit nem vettem észre? Nem már, hogy mindenkinek a perception-e failed. Még úgyis, hogy Willnek kiraktam, hogy legyen magasabb a perception-e. Mi a fene? Hát rákok vannak. I'm reminded of a book father kept hidden in a drawer. Ó, itt van valami boltos is szélen. Hát szép lassan fedezgetjük fel a várost azért. Her tail quivered in response. Taste me, Alora pleaded. Fabian smashed his lips against hers, and their tongues. Úristen, mi a fenéről beszélnek itt Will-lel? The pinnacle of good trash. Even I can't forget that one too easily. Your father is a man of fine taste. Ja, apádnak nagyon jó ízlése volt. Reméljük, hogy megtaláljuk élve. Jaj, most körbejöttünk, itt már voltunk. Good day, Governor. I got a copy of the Bladdersmouth Gazette, fresh off the presses for you. A good price too. 2 gold. Oh, piss. I mean the Baldersmouth Gazette, sorry. Please don't tell Mr. Edvard. He'd be ever so cross. Cool, thanks. Come back tomorrow for the next edition. Újságárus. De ezt nem tudjuk elolvasni, de egy ilyet már szerintem találtunk. Egy pillanat.
Na, itt is vegykacok, visszatértem. Meg kellett néznem valamit, mert ilyen hangokat hallottam, de aztán kiderült, hogy csak a fejemben léteznek. Ja. Nézzünk itt körbe, ezek itt pont Gortácsról beszélnek, Darvis. Tedd a szárnyékezed. Ja, fene van ezekkel itt. Bit busy, mate. We need to get these cleared before the next shipment arrives. Ha itt valami shipmenteket nyomnak ezerrel. Még benne van a zónában, amit át lehet fésülni. És ők is át. Menekültek mindenütt. Blood? Hol? No, oil. Olaj. I'm not the only one leaking motor oil then. Oho. Olaj. Akkor ide be kell mennünk, ugye? Ez ugye lehet itt tartják a Wyll apját is fogva. Ezt kell dobni. Így nyitottuk, ennyi. Benn is vagyunk, viszont bent vannak emberek, úgy látom. Nem is emberek ezek, hanem valami jószágok, és úgy néz ki, hogy meg is támadtak minket. Gristle. Ripper. Narl. Tuddleface. Na. Ezek mi a szarok? Monstrosity, tehát ezeket én szerintem megölöm. Tehát mert megint nem is voltunk a látóterükben, és mégis megláttak. Ó, mi a fene volt az ott? Gyerünk állak, számolj levelük. Jimmy on the go. Nem túl erősek ezek. Need to stay focused. Onward. Kargót itt nyomják. Hadal. Gyerünk, Wyll. Making my move. Innen vajon le tudom szedni valamieket? Ó, de még mennyire hogy le. Oly, de szép lövés. De mi ez itt, ami megjelent? Mi a fene volt ez? Some blood. Ready for this? If not over, then through. Hallod, Goblin? What's in here? Time to take a load off, isn't it?
A sneakünk nem túl jó valamiért. Pedig 20-as a dexterity, meg minden. Osontam és nem is mentem a zónába. És mégse. Kulcs. Jó, hogy próbáltak ezeket nevelni, ezeket az állatokat. Let's see. Aha. Még ez is a zónában van benne. Oda valahogy csak át lehet jutni. Ezek még? Cashguard. Ott is vannak robotok. Ja, az ott a bank lenne. Mindenhol döglött halak vannak. Engedik itt az olajat a vízbe fele. No traps, please. Igen, valahol itt történhetett az eset. A Grey Harbor Fishers. A fisherek nem tudtak semmit, nem mondtak semmit. Refugee-k ezek, nem is fisherek. Hoppá, ide mutat, de lefele a víz alá. Lehet van valami titkos barlang. Na. Perception failed megint. Tessék. Basement. Jaj, de jó, hogy alaposabban átnéztem. Ez lesz az. Hogyha Perception most nem villan be, akkor kóricálhatok órákon keresztül.
kosonósba. Ez börtönnek tűnik, lehet itt tartják fogva Wyllnek az apját. Van egy létre felfelé. What's in here? Meg lehet fenyintve, aztán bele is halt szerintem. Itt nincsen, úgyhogy ellopakodni. Hát... semmi nincs itt. Van egy létre fel, meg egy ajtó erre. Machine part. De erre mutat a marker. Vagy nézzünk inkább be erre. Jaha. Milyen csövek, fogaskerekek. Subaquatic dock. Mi a fene? Red Hammer, the Divisor. Csak nem valami tenger alatt járó dock ez. Nagyon úgy néz ki, de jó ég. Lehet, hogy mindjárt megtaláljuk Nemo kapitány. Ez a kérdés, hogy sneakeljünk rá. Öljük meg azt az embert, vagy törpet, vagy mi az, vagy lehet, hogy tudunk vele beszélni. Akkor kéne kérdezni, hogy mi ez az egész. Hoppá, automentésünk is van, és ez egész komoly cuccnak tűnik. With haste. Hello. Oi! What's this? You ain't supposed to be down here, mate. You spot a curious metal contraption in the water. A submersible. Tenger alatt járó. A főnök küldött, hogy ránézek itt a helyzetre. Ha megölték a szervantokat, akkor ez volt az. Meg kell, hogy hallj. De előbb kikérdezünk. No news is good news, right? Especially with the rough water between here and the Iron Throne. No prisoners lost in the last batch of runs either, though them servants of Umbly are making the trip damn near deadly. Bloody salt is always flopping around in the water. I've almost hit one or two now. Might have even nicked one off the port bow the other day. Aha. Maybe that'll teach him to keep out of the way.
Neki ment tengeralattjáról a nélcinek, ez ölte meg, hogy rohadjon meg, úgyhogy meg kell halnod. Mi az az Iron Throne, amit tényleg ez a trónok harcában van? Gundians, mostly. Collateral to keep those working in the Steel Watch foundry under control. It's an underwater prison, most secure in the realms. Myself and Cat are the only ones who can make it there in one piece. Older Raven Guard is here. He must be. Így van. If he is, that's Lord Gortash's business. Na. I don't ask questions. Úristen, még lehet megtaláljuk. Megölted az egyik Amber lét, úgyhogy meg kell, hogy hallj. Oda kell mennem az Iron Throne-hoz, ez is igaz. Mentsünk egyet. Do you now? Boss never sends anyone that away but prisoners. Most meggondolta magát a boss. Megfélemlítés. Oda kell mennem, bíz benne. De várj, most választanunk kell, hogy vagy elvisz oda, vagy megöljük. Hát megöljük előbb, vagy előbb vigyen el, aztán megöljük úgyis. Bíz bennem, nekem oda kell mennem. Méghozzá kurva sürgősen. All right. Keep that mad dog stare to yourself. I'll take you in. But look, there's some bad shit going down in there. Nagyon szar dolgok mennek. Involved. Neither did I, but it was them or me. I'll get Cat warmed up. Get in when you're ready. Ó, megyünk tengeralattjáróval. Jézusom, mi történik itt? Én itt csinálok egy nagy mentést is. Szerintem úgyis meg fogjuk ölni ezt a csávót, mert nem tetszik a modora. De előbb nem ártana, hogyha megtanítaná, hogy kell üzemelni ezt a járgányt. Whispered. Aha, for now. Ez itt a hangsúly. De akkor a szerencsétlen nőcének neki ment tengeralattjáróval, és azért halt meg. Én azt hittem, hogy is hívják lesz. Valamelyik Steel Watch erőlte meg. Semmi. Lezártál, de semmi. Nézzünk itt azért körül, hát ha van valami értékes információ. Red Hammernek a naplóját olvassuk csak el. Aha, ott kínzások folynak, azt mondja. Iha. Hát már lassan elérjük a 2 órát amúgy. De nem baj, akkor lehet ez is hosszabb rész lesz. De még a végén tényleg megtaláljuk Wyll apját. Reméljük, hogy életben van. Persze, menjünk már, ha itt vagyunk. Remélem nem zárom ezzel ki magam semmiből, mert akkor viszont nagyon mérges leszek, ugye? Tudjuk milyen az, amikor nagyon mérges vagyok. És azt ugye senki nem akarhatja. Úristen, mi a fene?
Ez olyan brutális járgány. Nem tudom, nyomom az F12-t, hogy lefényképezem, és később adja be. Hát ez veszett jól néz ki. Aren't you the intrepid little adventurer? Digging and diving where you don't belong. Hé, te mi a szart keresel itt a képernyőn? Fuck you, kortás! Are you now? Set foot within the Iron Throne and you will die, as will all of the hostages inside. How many people are trapped within? How many lives will be lost? Na ne csináld. Nekem oda be kell mennem. Hát biztos nem vonulok vissza. That was a mistake. When the corpses start to wash up on the shore, remember, you could have prevented all this. Ja, ne. Felrobbantotta. Na ne csináld. Elbasztok volna. Csak nem. Jézusom, mi történik itt? Baj van, nagy baj van. Nagyon nagy baj van. All right, we're good to go. Inspiráltuk ezzel Kárlakot, hogy ilyen nagy baj történt. Consider Gortas Bargain. Hoppá, mi történt? Aha, most már bekapcsolt egy mechanizmust, megsemmisíti a bázisát, de még nem semmisült meg, ugye? Escape the submersible dock before the iron door collapses. Ott tör marad. Meg kell találni Wyllnek az apját. Gondian hostage, Gondian hostage, Gondian hostage. Jézusom! És tele van minden enemivel. Hűha. Várjál, mindenki Gondian hostage. De hol van ott van Duke Ravengard. Hát, felé fogunk menni. Tehát akkor előre és balra. Igen, balra kell fordulni, mert fejjel lefele vagyunk most. Hát a Gondian hostage-eket, azokat most sajnálom, de azokat nem biztos, hogy meg tudjuk menteni. 6 kör, de hát az rohadt kevés. Under their noses. Jó, aki éppen a közelben van, azt kiengedjük természetesen. Rossz irány, pont az ellenkező. El majd nekünk. Hát ez nekem úgy tűnik, hogy amit elsőre nem biztos, hogy meg fogunk tudni csinálni. Nagyon jó, egyet kiengedtünk. Glimpse of Freedom, nagyon jó. Nekem 8 HP-ja van. Swift as my feet can carry me. Szerintem balanszoljuk itt a állást. 1, 2, 3, 4. Hadd menjen. Én megyek és szabadítom kifele az embereket, mert nem hiszem, hogy
Csak lagzik egy cseppet. Onnan not enough movement sajnos. Pedig ott a... Várjál. De hát ez nagyon durva cucc. A fenébe keveredtünk. Nincs elég movement. Várjál, Shadowhatnak van azt. Jó, ő tud egy nagyot lépni. Szerintem őt elindítjuk. Izéért, Ravengard fele. Lehet, hogy mindenkit el kéne indítani más irányokba, ugye? A lehető legtöbbet tudjuk kiszabadítani. Ez a hely viszont már veszett ügynek tűnik. Ez itt. Lehet inkább erre kéne menni. Csak ezek a szörnyek meg akadályozni fognak biztos. Jönnek a ghoulok, szedjétek szét! Miss nagyon jó. Még egy miss nagyon jó. Megfejek. Akar, hogy mellől nem látod, hogy süllyed a hajó. Tehát ezeket meg kéne ölni, hogyha... Ó, vannak ezek többen amúgy. De aminek elsőnek tűntek. Nem tudom, mentettünk előtte, úgyhogy mindenképpen újra próbáljuk, ha nem sikerül kihozni a gyúkot. Megtaláltuk, bakker! Én ezt el se hiszem. Oké, ti csak fussatok, nektek semmi más dolgotok nincsen. Kallak. Tehát Kallak is megy erre. Ott vannak többen sajnos. Még 5 kör van hátra. Nem lehet leállítani az megsemmisítőt vajon? Oké, Shadowhearték mennek a gyúk felé, őt mindenképpen ki kell juttatni. Ha ez sikerül, akkor az sikernek nyilvánítom, még hogyha nem tudunk mindenkit megmenteni, akkor is. Breathe deep and move. Jó, de még itt van egy lever. Ezt kellett volna meghúznom, ugye? Meg tudtam távolról, nagyon jó. Nem tudok távolabb menni? Ó, dehogy nem. Tudok én még menni? Adoltak egy feladata van ugye, hogy menjen arra. Hát most támadhat, de úgyis mellé. Így. Vannak itt többen sajnos ezek a... Ott van a gyúk.
Hát... Duke Ravengard. He's still alive. Életben van. Életben van, bakker. Hát még menni kell egy kört, úgy néz ki. Megidézünk egy ilyet. Öt kör. Ó, még lehet, hogy ki tudunk mindenkit kavarítani. Destroy them, and quickly. We need to find my father. Megvan apád, ne félj. Oké, ezt rábízom a gúlokra. Neked velem kell jönnöd. Hogy? Nem tud eljönni a szörnyektől, és csak jönnek és jönnek és jönnek. Rengetegen vannak. Kellek ezt elintézni már. Ugye? Elbizony. Kállaknak még mindig nem adtam oda a jó kis... Rendben már. Nem adtam oda neki egy díjat vagy valamit. Nagyon szép lövés. Itt rengetegen be vannak zárva. Ott. Nem tudok csak egy métert menni, nem már. Gyerten olyan italom, ami jó. Nem, nincs. 4 kör van még hátra. És még vissza is kell érnünk valószínűleg. Arra nem is gondoltam. Nem már. Ha baj van. Ellenünk van. Ugye? Nem. Kékkel van jelölve, tehát nincs. Ott ráfér egy gyógyítás. Nem tudjuk levenni az átkot róla. Azon gondolkozok, hogy meg ne halljon, neki nem szabad semmiképpen se, úgyhogy lehet, hogy nyomjuk bele a healt. Pindis obiescence. Megvan egy cseppet átkozva. Teljesen civilek halottak. Szerintem az lesz, hogy közelebb jövök hozzá. Aztán teleporttal húzunk innen ezzel. Legalábbis tudom majd használni, remélem. Oké, a gólok szétszették. Oda kell figyelni nagyon. Eddig nem megy rosszul, úgyhogy itt nyomok egy mentést. Legrosszabb esetben visszatöltük a nagyot. Előtt ide jöttünk. Willnek meg arra kell elindulni.
Mindjárt. Következő körbe tudjuk csak kiengedni őket, ugye. A balta nem tudja meghúzni a levert. Nem már. Ha támad meg ezt, tehát... Előbb meg kell húznunk a ledőrt. Vagy a levert. Vagy mi a szar. De egyre többen vannak ezek a szarok. Remélem, hogy ki tudunk menekülni tőlük. Ugye ezeknek nem volt helyes üljed a hely, mert tudja, hogy tudnak lélegezni a víz alatt. Ahogy van menekül, nagyon jó. Raven Guard. Őt irányítjuk mi is. Ez most komoly. Szóval beálltunk Shadow Art-tel elé, ezért nem tud kijönni a kurva szentség itt már. Mindenképpen teleportálnunk előtt majd. Vagy lehet, hogy ők itt pórul járnak. Vagy nem, még Kállak kiengedheti őket. Oké. Ennyi. Itt vajon mi lehet? Van egy olyan érzésem, hogy epic lootok lennének itt, de arra végképp nincs időnk, ugye? Akkor megyünk és meghúzzuk itt a kart. Irány kifele már azonnal. Nem merem megkockáztatni, hogy elmegyek, azt megnézem, hogy mi van ott. Ez is megpusztul, nagyon jó. 3 kör van, kizárt, hogy lenne időnk visszaérni. Na, ki jön, ki következik, hol tartunk? Gyerünk, gúlok. Három kör, szerintem el kell kezdenünk visszamenni. Shadow Art-nak egy feladata van most, mentek is itt egyet. Hogy kiutassa ezt a csávót életbe. Dimenzió kapu. Oké. Hát eddig tudunk eljönni. Nagyon jó. Mi történik? Mi történik? Mit csinálsz? Wyll, my pet. I was hoping you'd bound along. A bargain's a bargain, and I've come to see it through. Mia Furia. Kneel for me. Na, ne csináld. What are you doing? Exactly what you asked for. Now, stand back and enjoy the show. Ne! Jézusom, ne! Pókok vannak körülötte, és ő mindjárt meghal, hogy rohadna meg a kibaszott picsa. Hűha! Várjunk csak, kők. És utána pókok jönnek. Nagy baj van, nagyon nagy baj van. Szerintem nem fogja kibírni az ember. Nem tudjuk még fel se segíteni.
Hát, vissza kell jönnie Kárlaknak ide. Ő meg nagyon sokára fog csak jönni. Nagyon nagy baj lesz itt. Véleket ki kell engedni ezeket az embereket, akármi van. Oké, mindenki innentől ki van nyitva a rács. Hát, ez így most nagyon rossz. Gyerünk a balta. Repülj, balta. Nem tud repülni, mert egy szar. Nagyon nagy a dzsindzsa, se látom már ki hol merre van. Lényeg az, hogy az apját próbáljuk meg egybe kihozni ott a pókok közül. Hát, körül van véve pókkal. Olyat lehet, hogy disengage. De már körülvették. Ugrani tud? Gyerünk, ugorj! Oké. Nincs elég movement, hogy elérje a kurva létrát, pedig itt van mellette. Pókok üldözni fogják biztos. Ezek robbanós pókok ráadásul, úgy látom. Nagyon nagy baj van a pókokkal. Közben úgy látom, mindenki próbál kifutni, 3 kör van hátra. Ne! Csak! Ne! Baszki. A pók. Volatile blood. Hát, nem mondod, szerinted mit próbálok amúgy? Megyünk azonnal visszafele, de... nincs valami, ezeket el lehetne itt pusztítani már azonnal? Hát... ezt Shadow-át meg fogja érezni, de muszáj. És még nem is haltak bele sajnos. Hát eddig tudtam így jönni. Tehát menni kell errefele, ahogy csak tudok most már. Ezt a pókot valahogy el kell távolítani onnan. Várjál. Öt csak. Erről el is feledkeztem. Oké, de ez még nem old meg sajnos semmit. 32 HP van, ha ez a pók felrobban, akkor lehet halott a csávó is. Hát, mindenkit irányítok a kijárathoz fele, de... még ezek is próbálkoznak itt? Mit próbálkozik? Próbált meghálózni, hogy rohadjon meg. A gúlok azok itt most nagyon nagy segítségek, hogy feltartják őket. Hát Shadowheart. Oké, itt mellette nagyon óvatosan kell majd menni. Oké, mindenki mellé ment, jó.
Moonbeam majd ott... Azzal baj lehet még. Két kör van hátra amúgy. Ne, lövik az embereket lefele, de... Hát sajnos... Megteszek mindent tőlem tehetőt, de... Kihalt meg, ó szegény Marlow. Tudom miért jelzi, hogy idáig mehetek, hogyha nem. A szerencsére ott nem... Jézusom, a gúlok mit kibírnak. Azok, hogyha átjönnének ezek a sok szörny, akkor nekünk már reszeltek volna. Oké, hát most attack opportunity, de nem érdekel. Muszáj vagyok megkockáztatni. Várjál, hol vagyunk most? Még fentebb kell menni mi? Oké, meg van mentve a csávó. Ugye? Meg kijutottak egy páran. Viszont csak az imádság tartja össze. Hát mindenki nem fog kijutni. A pók pánikba esett, nem tudja, mit csináljon magával. Mit csinálnak ezek? Diapókok. Ide jönnek és felrobbannak. Azt ki nem látom, mert a kamera is meg van őrülve. Még két kör van és ki kell juttatnunk magunkat. Hát innentől dash van odafele. Sőt. Kárláknak van egy olyan scrollja, hogy teleport. Nincs itt valaki a közelben, akit el tudnék magammal vinni? Hát, nem lesz elég hozzá tudsz. A fenéket nem. Visszük ezt a kis nőcit. Remélem, hogy nem blokkolja itt a feljárót, mert akkor leszek nagyon mérges. Na ne basszál fel. Kárlak, bocs, de kicsit arrább kell, hogy lökjellek, jó? Bocs. Nézd meg is. Na, nagyon jó, már tudunk menni. Működött. Jaj, elbasztam nekem. Hát egy kör. Na már. Valakit lelőttek. Valakit lelőttek. Az a baj, hogy... Shadow, hát neked is ki kell jutni. Innentől már mennünk kell, mert utolsó kör. Kibaszott gúlok lent maradhattak volna, de azok köttek utánam fel. Jézusom, utolsó kör. Hát...
Húha. Coming through. Gyerünk, Wyll. Befele. Kellek utolsó. Hát nem tudnak sokan ideérni sajnos, de... Kurva balta is feljött. Igen. Minden feljön ilyenkor, de hát... Szegényeknek nem lesz elég ideje, hogy jöjjenek. A kamera meg van őrülve. Pókok csak nem jönnek be. Nem, ezek ide jönnek felrobbanni valamiért. Oké, Kállakot jó körülvették, neki mindenképpen fel kell most jönnie. Nekik meg futni. Hát a lépcsőt azt találják, az a baj. Hát, cutscene, ennyi. Befele. Hát nem tudom hányan jutottak ide. Szerintem sokan nem. Hűs, kacok, ez nem semmi volt, ez rohadt durva volt ez a cucc. És megtaláltuk Wyllnek az apját. Hát mindenre számítottam volna, csak erre nem. Azt a mindenit. Ó, hogy rohadna meg Gortás, ezért megfogjuk és leszaggatjuk a fejét. Mikor legközelebb lássuk. Nem, Kállak fogja leszakítani a fejét. Iha. Calmness greets you. Upon exiting the submersible, unlike the Iron Throne, you remain intact. The same cannot be said for most of Gortash's hostages. Duke Ravengard approaches you, looking confused. He's tadpoled, but under my protection now, just like you. His mind is his own again. Father? Wyll? Gods, it pains me to look at you. By Baldur's graces, why have the hells ordained you to save me? Your tadpole resonates with Ravengard's. The exhausted Grand Duke is a flurry of emotion. By every last hell, son, my head. Ravengard's head still aches so powerfully the pain seeps into you. The Absolute may be silenced, but the Duke's parasite still remains. I know you have questions. Please go Megyünk to a Kembe. You'll be safe there. We'll talk soon enough. Ravengard answers with silence. He and Wyll have much to discuss. Ja, rengeteg mindent meg kell beszélni. We made it. We actually... Na, egy párat azért megmentettünk. Kik vagytok, tük amúgy? I can't thank you enough.
I was certain that place was to be my cold, wet tomb. I just wish more of us had made it through. Hát, én megtettem minden. We were kept hostage to control our families and the Steel Watch Foundry. To keep them building Gortash's death machines. Azokat fogjuk elpusztítani a következőnek. They need to know what happened here. Még Orin is mondta, hogy ki kell iktatnom a robotjait valahogy. If they rebel, it'll put a dent in Gortash's steel might. Micsoda? God smiles on me this day. Thank you. Still hurts. But thank you. What they were doing with us was horrid. Thank you for saving me. Jó, hát úgy néz ki, hogy 3-at mentettünk meg a Raven Guardot. Akiben nem álltam egy kis healinget tolni. Kárlak az ott maradt. Úristen, Kárlakot elvesztettük viszont. Remélem, hogy fel tudjuk kelteni. Hadd menjen a healing, úgyis megyünk hazafele pihenni. Hogy hívják a felkeltettük Widerszel? Viszont ugye még nem végeztünk, haza kell jutni. Hol van a tör? Idehozott minket. Őt meg ugye meg kell büntetni. Megérkeztünk a dokba? Nem igaz. Na, te mi a fasz keresel itt amúgy is, egy az? Gods, they're nuts. Nem, megkapod a büntetést. Nem fogom megvédeni, nyugodtan vihetitek. Igazából ő a felelős a haláláért a nőcinek. Csak úgy neki ment és magasra tett rá. Ilyetek. What? Mate, you've got to be kidding. Nem. Királynő elítélt téged. surrender, all right. You wouldn't hurt a harmless man, right? And you. Thanks for nothing, prick. Reward. We surrendered Red Hammer to the Wyll servantnak. Igazság lesz szolgáltatva. Így van. Bűnösöket el kell ítélni. Akik bűnösök, szenvedjenek. Wave Mother robot kaptunk tőle, ami egy clothing. Hát... biztos nagyon jól állna rajtunk, de ez nem nekünk való a helyzet. Fire és cold ellen rezisztencia, meg ilyen... Ó, healing-gal a víz. Bár mondjuk, meg tudnánk vizet locsolni magunk alá. Hát annyi, hogy clothing. Akkor tényleg ennyi baja van. De azért köszönjük szépen. Na hát... igazából... nézzük csak a questeket. Gortással innentől kezdve nyílt háború van, nagyon jó. Amúgy se szövetkeztem volna azzal a seggfejjel. Igen, velünk lesz Grandjuk Raven Guard. Megmentettük Willnek az apját. Én el se hiszem, hogy már kezdtem feladni a reményt amúgy. Csak nem akartam mondani. Igen, fel kell szabadítanunk a családjait ezeknek az embereknek. Akkor lehet, hogy ezt fogjuk csinálni a következő részben, de most viszont szerintem innen azonnal megyünk vissza a campbe, és felkeltjük Kárlakot. Remélem, hogy ki tudja hozni onnan a ganéból. Hát rárobbant, úgy néz ki az egész hely.
Hát akkor mindenkit így egyesével ki kell juttatni, de hát ez hogy a faszomba lehet kivitelezni? Olyan hirtelen jött ez az egész, hogy örültem, hogyha így meg tudtam csinálni. Mondom, én megtettem mindent tőlem tehetőt. Igen, egy... Or mayhaps a resurrection instead. Then thou must return. Nagyon megkapod a fizetést, nyugi, nyugi. This is the price of balance. Ennyi az egyensúlynak az ára, 200 gold, tessék. Well counted. I recommend keeping my distance. Okay. For a moment. By doom and dusk, I strike thy name from the archives. Rise. Tessék, ott van. Jó vagy, Kallak? Jó volt? Tartotta a frontot, egyedül hátra maradt. Az volt a baj, hogy akkor én kijöttem, onnan a gúljaim is jöttek velem. Aztán onnantól kezdve már elszabadult a pokol. Na jól van, nézzük, hogy akarnak-e beszélni itt velünk, vagy izé. Apja azt mondta, hogy ide jön. Ott is van. Beszéljünk vele, hát ha tud mondani valami érdekeset. Your mind intertwines with Raven guards, then disentangles. This place is touched by the infernal. I can smell the she-devil. Itt van, ott van melletted a háttérben. Bring him here. We can talk after. Hozzam ide át. Hol van Wyll amúgy? Hol van Shadowheart? A kurva szentség itt már. Hát le vagyunk kapcsolva egymásról. Submersible's broken. Can't seem to turn it on. Okay. Never a dull moment. Így. Te jó ég. És akkor itt lennének a játék végéig, ha én ezt nem venném észre. Have I been this way before? First you cleave my heart in twain, now you shatter it to pieces. My son, a monster. Twisted beyond recognition. To think my blood flows through those veins. Is this my fate? To be freed from Gortash's hell, only to be trapped in yours? It isn't what you think. It never was. You turned your back on me, on your city. To chase the she-devil and her power. She stinks up the place even now. It is exactly what I think. Oké, Wyll, apád egy seggfej. Mindjárt visszabaszom a vízbe. Ja, ezt mondanám, és ezt is fogom neki mondani. Jaj, de lehet parazitás konnekciót alkalmazni, hogy legyen ez, de amúgy ezt mondanám ennek a seggfejnek. Jön akkor, hogyha szövetkezett az ördöggel. Igen, itt volt az ideje. A máshogy nem megy. He sees the agony in Will's face as an impossible choice is set before him. No. My son. The past becomes present, and Will's thoughts are laid bare.
Ravengard sees Wyll partnering with Mizora to defeat Tiamat's cultists before they could lay siege to Baldur's Gate, and he sees everything beyond. The Nautiloid journey, the perilous path to Moonrise, the astral prism, and the Emperor within. Well, everything I did for Baldur's Gate. I did for you. Na, együtt gúnyolódjunk vele azért. I do. And I should. My son. You sold your soul to save Baldur's Gate, and I cast you out for it. You gave yourself to the Hell's eternal fires so I might walk free. By the gods. Can you ever forgive me? There's nothing to forgive. You wanted to protect the city. I only ever wanted the same. You are a better man than most, and a better son than I deserve. Így van. I'll yet make amends, but my duty is first and foremost to the city and its people. There's something I must ask of you. Before I was captured, I was on a mission. Returning from Elturel, I discovered the plans of the Absolutists. I immediately realized the city couldn't defend itself against such De an army. ezt elmondta nekünk a Florik is. Because the city Ezt has a már secret tudjuk, haver. guardian, a worm that sleeps beneath. He can be called upon in times of great need. This is such a time. You've been trained in the ways of the great champions and proven to be one of them. The worm will answer your call. You must seek Ki him kell out. keresni a Wormöt. Courage, insight, strategy, justice. Na, ez bennem mind megtalálható. You made me recite them every morning. So you do. And I thought you'd abandoned them. More fool me. The worm goes by many names. Answer, the waiting storm, the heart of the gate. He promised Baldur he'd protect the city if ever its existence was threatened. But just once. Since then, the city has faced countless threats, but we always overcame. There was never a need to call on the worm. Until now. The Absolute is the greatest threat Baldur's Gate ever faced. The worm must be awakened, and the task falls to you. Take this. De már egyszer megkaptuk. Oké, akkor lesz két példány belőle. Nem lehet neki mondani, hogy ezt már elmondta Florik. Let it set the path before you. Hát ez ugyanaz, nem tudjuk mondani, hogy ezt már elmondta nekünk a Chancellor. The legend has it that Ansur will only answer to a proven hero of the city. Until a moment ago, I thought that was me. But is he who rejects his own child a hero? What of he who calls his brave son a monster? You showed me the truth. You showed me that I was the one who turned his back. You showed me that Wyll may be the future of Baldur's Gate, and well beyond it. Thank you. And may the city know the truth of my only son. Pride of Ravengard. Pride of Baldur's Gate. Nagyon jó. Megcsináltuk. Beszéljünk még szerintem mindenkivel, hát ha mondanak erre valamit.
We'll finish what my father couldn't. We'll awaken Ansur, the heart of the gate. O Baldur, founder due veneration. His guardian dragon Ansur, tremendous in worth. A savior below, our eternal elation. It's not just a tale, it's a history. Consider this. To Wormway 'neath prison's deepest level. That must mean Worm's rock prison. That's where we'll find the entrance to this Wormway. Then this. With the shock of a true hero's spark flickers, the torches are light, and Worm's eye shall awake a glitter. To open the way, we'll need to spark torches. De szerintem mindenképpen hozni kell majd Wyll. Ansur was Baldur's ally. We'd be fools to let him sleep while the Dead Three's chosen raised the city. It's complicated. There's the joy of reconciliation, the relief of forgiveness, and the anxiety of new expectation. It's a flurry of emotion. I'm not sure how to make sense of it. Joy. To my father, I was only ever a boy. Incredible that he can see the man I became. Once all this is ended, once we've crushed the brain and freed the people, I could once more call Baldur's Gate home. Whether I return there, well, only time will tell. Nagyon jó. Ó, tényleg Mizora. Bizúság, hogy vagy? Kérdezzünk már rá. Jó volt ez a kis meglepetés a tenger alatt járó. Igen, egy nagyon jó érzésem, hogy... Go on, do your gloating. You've earned it. Ó, ne félj. Damn right I did. My father is safe and my chains are broken. Yes, celebrate your fortunes. Ezt nem lehetett kihagyni. Remember that they are lost as quickly as they are gained. For now, you've tipped the scales in your favor. But all it takes is a whisper for me to tip them back. Why look for hidden meaning when the words are laid so bare? Besides, now is a time of celebration. I am sure you and Duke Ravengard have plenty to talk about. Yes, let's. És mondhatnánk, hogy takarodj innen most. De szerintem jobb, hogyha a közelbe tartjuk. Még így is elég sok gondot okoz. Did you want something? If not, I'm perfectly happy to just gaze upon you a while. Always at your side. Fine lodgings you have found, my friend. Who is already in negotiations with the guardian spirits of this place. In Baldur's Gate, they are likely to be rat-formed and eager to charge rent. But Boo shall secure safe slumber for all. Now, what do you need of Minsk? Később őt is elvihetnénk egy pár körre, kíváncsi vagyok, hogy harcol. Lehet, hogy Kallakot le tudnánk rá váltani. Tehát ezt is fogjuk tenni. What's on your mind? Need something? Hát a többieket nem nagyon izgatja, hogy
Megmentettük Wyll apját. What's on your mind? What is it, cub? Pedig azt hittem, hogy Jaira fog erre mondani valamit, hogy visszajött a nagy hős. De ezek szerint nem. Na mi van, Voló? Ő is mondott valamit, hogy van valami questja a számunkra. It is splendid to see you again, my friend. If you hadn't saved me from that mob, I'd be penning a guide to the afterlife based on first-hand experience. Perhaps you would hazard a guess as to why the mob turned on me? Nonsense! It is my dedication to truth that endangers my well-being, and I have uncovered the most startling truth imaginable. The Lord of Murder has returned. As he did 100 years ago, Baal has set his accursed sights on Baldur's Gate. And his temple runs red with the blood of the innocent. And just as then, he has more than one chosen to manifest his gruesome plot. He has Orin, and he has you. I see that. You have at least a measure of self-control. But Baal's inheritance is not shrugged off so easily. The heart of a Baal spawn is a flipped coin that lands on its edge. Yours is a family set on self-slaughter. When there are two or more, they will destroy one another until a single heir to the throne of blood remains. In times gone by, there was an errant-hearted Baal spawn who stood against his foul father and brother, Saravok. Optimist that I am, I hope you are of similar heroic vintage. I believe you will be. Remélem. Én leszek a hős. The only way I know how, with a guidebook. This one did not flow from my quill, but from that of the wizard Irenicus. It is a study of the Slayer, and may give you a much-needed edge when you face Baal's chosen. Hadlán. Mi az a Slayer? Ezek érdekes információknak tűnnek. It is said the children of Baal are claimed throughout their sleep, ever disturbed by visions of a life of bloodshed and terror. Once they have seen too much, once these dreams drive their minds to break, they are beset by the Slayer. It is a beast of unspeakable violence that consumes all in its path, including the soul of the one who is host to it. Mesélj az Irenicusról. A genius, exiled from his home in the elven paradise of Soldanessala, when he attempted to seize the power of life itself, he instead turned his magnificent mind to murder on a grand scale. That is how he came to crave the power of the Baal spawn. He saw them not as living things, but as tools for his own machinations. In the end, though Irenicus took the form of the Slayer for himself, it was a Baal spawn who thwarted him, the same that saved Baldur's Gate. Oké, szerintem most nem mond hülyeséget. I am a living witness to Baal's defeat those 100 years ago. So I know your battle against him is not futile.
He can be stopped, but not all of those who stood against him survived. And those who did were never the same again. I wish you luck, my friend. Really? And I hope that when I see you again, you'll be in one piece. 2 or 3 at most. Elég durván hangzik ez az egész, amit itt nekünk elmagyarázott. Regarding the Slayer. Hihi. Érdekes olvasmány lesz nekem szerintem. Részen kívül megint olvasgatnom kell. Nem olyan hosszú könyv ez. Akkor meg van egy ilyen jó kis ruhát, tehát ennek majd... De már nem tudom mit kezdjek. Valakire lehet, hogy rá kéne adni. De azok szerintem ennyi lesz ez a rész. Következő részben akkor szerintem azt fogjuk csinálni, hogy visszamegyünk oda, ahonnan jöttünk. És... még ez is itt van, ez a quest. Ezeket a gondiánokat meg kell menteni. Steel Watch Foundry, oda be kell törnünk, akkor valószínűleg, de akkor lehet, hogy szembe kell néznünk a Steel Watch-ékkal is, de nem baj, most már úgyis nyílt háború van gortással, úgyhogy szerintem a következő rész ezzel kezdjük, hogy kimentjük onnan a gondiánokat. Ja. De ez a rész ennyi lenne, és azok itt egy hatalmas mentés, és akkor innen fogjuk folytatni. Na hát én nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki esetleg erre tévedett és benézett, vagy valaha majd megnézi ezt a részt. Találkozunk legközelebb, remélhetőleg még ma. Úgyhogy addig is sziasztok!